profi, ismert emberektől tudtunk közvetlen kérdéseket és új információkat megtudni. Ez a fiatalány többek között ezért jelentkezett a Matthias Corvinus Kollégium középiskolásoknak szóló programjába. A fiatalok a különböző képzéseknek köszönhetően olyan témákkal találkozhatnak, amelyekkel a hagyományos iskolai keretek között nem. Például jogi alapismeretekkel, pszichológiával, angol nyelvű esszéírással és kortárs irodalommal is foglalkoznak az órákon. Az itt megszerzett tudás és tapasztalat pedig később a pályaválasztásban is segíti a diákokat. A középiskolás programunk az még mindig nyitva tartja kapuit, és oda lehet folyamatosan csatlakozni. Itt az egyik felvételi követelmény egy műértő, műellemző esszének, olvasmány élménynek, vagy bármilyen kulturális élménynek a leképezése írásban, és ezt követően pedig az a típusú részvétel, amely állandóságot jelent a közösségben, tehát részt kell venni egy orientáción, és ezt követően pedig a KP délutánoknak nevezett klubfoglalkozásokon, illetve az országos és a regionális KP szombatoknak nevezett ilyen teljesen komplex képzési napokon. A Matthias Corvinus Kollégium középiskolás programjára online lehet regisztrálni. A többi képzésre már lezárult a jelentkezés. Idén ősszel minden eddiginél több, mint egy 6000 hallgató kezdi meg a tanévet az MCC-ben. Csak a középiskolás programba 3700 fiatal kapcsolódik be. A felső tagozatos általános iskolásoknak szóló fiatal tehetségprogramban Kárpát-medence szerte mintegy 1500 diák tanul majd. Idén erre a képzésre volt a legnagyobb a túljelentkezés, de népszerű az egyetemi program is, amelyben pedig 600 diák vesz részt szeptembertől. A képzési paletta egyébként folyamatosan bővül. Főleg az egyetemi programunkban van jelentős bővülés, ugyanis működnek nálunk az egyetemi programokhoz kapcsolódóan műhelyek, amelyek ilyen kis kutatási egységeket, csoportokat jelentenek, általában egy-egy elismert hazai szaktekintélynek a vezetésével, és hozzájuk kapcsolódhatnak a diákok saját kutatásokkal, illetve egy személyes mentorációt is megvalósítunk. Amivel bővült most a portfóliunk, az egyrészt egy nagyon különleges terület, a forgatókönyvírás, illetve a kreatív írás, ezt Köbli Norbert forgatókönyvíró fogja majd vezetni. Emellett nyílik egy építészet műhely is Erhard Gáborral, és a kommunikáció, média és kommunikációs képzésünk is egy vállalati kommunikációs műhellyel gazdagodik. A Matthias Corvinus Kollégium az új tanévben is több szakmai rendezvényt szervez. A szeptember végi MCC Budapest Summit például az orosz-ukrán háború gazdasági hatásaival foglalkozik majd.